sziasztok, én itt Gétora vagyok, és elhoztam az állatkerttel mapomat mára. Na, nézzük is. A legelsőnek kidaraktam a Wyvernokat, itt van Ari és Jungly, Ari kicsit nagyobbra nőtt meg, és Jungly pedig kicsi maradt. Haladjunk. Itt pedig a madarak és pár pillangó van. Bemegyek hozzájuk egyébként. Ben is volnék. Ott van kék, ott van nether, ott van yellowstone és még 2 pillangó. Szerintem már kíváncsiak voltatok erre a nagy épületre. Ez pedig nem jut eszembe. Még nincs teljesen kész, mert verziót váltottam, és 1.10-ről 1.7.10-re, szóval itt már csak pár állat van. De ígérem, majd fogok csinálni ennek még egy változatot, és abba az összeset megmutatom. Itt vannak a rókák. Ők egy kicsit furán néznek ki, nem tudom, hogy mert olyanok lettek. Itt van a Heart, aki egy struc, akinek adtam egy Heart of Darkness-t. Mert hogy a Essence of Darkness, mindig ezt mondom. Itt van Amy, a Komodói Varanus, és haladjunk. És nyitva hagyom az ajtót azért is. Na? Itt egy szarvas volt, csak verziót váltottam, mondtam, ezért csak pár állatot raktam össze. Itt vannak az oroszlánok, akiknek a társaságukban van egy krokodil. Itt van Sunny, a himoroszlán, Fanta és Kóla. Ott. Mindenkinek amúgy van 3. És itt van a krokodilnak is. Hogyha már itt jó ideje itt van, szóval hát miért öljen meg? Hoppá, itt egy tojás. Mindegy is. Amúgy csináltam egy ilyen kis hullámvasutat is, ami nagyon jó. Ott egy ilyen, az is van majd állatkártásnak. Na, itt van a nagy munkám, a krokodilok élőhelye. És ottan, vajon mi van? Hát egy nyuszi, akit mindig oda beszoktam dobni a krokodilokhoz, és mindig szoktak enni belőle egy darabkát. De ma már ettek, szóval most már nem éhes. Bocsánat a szünetért, csak most össze kell vágnom ezt a részt, mert újra fel kellett vennem a videót. Ja, és igen, ottan kérlek szépen a gepártok vannak, Smokey és Speeder, ott van Smokey és ott van Speeder. Nekik egy ilyen dzsungeles kifutójuk van, és ilyen kis aranyos cuki. Megyek egyet az izén, egy fél pillanatot kérek. Na, itt is vagyok, és I'm going to splash. Go. Juhu! Amúgy azért van kart a kezem, hogy nehogy kiüssek közben valamit. Juhu! Mindjárt vége. Összetévedtem mindent. De amúgy alakítottam rajta, mert olyan úgy zavott az árnyékja ennek a kis izének. Igen, és ott bemegy egy ilyen kis alagútba, és puk. Ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, lájkod, iratkozz fel, és sziasztok!